Na, azonnal, köpje ki a rámot. Na, kérem, ismételje meg a jelentést. Tanár úrnak jelentem az osztály létszáma. Ha hiányzik. No. Hiányzik Vali. Vali itt van. Lila, Lali. Na most akkor hiányzik. Lila Lali. Aha! Már megint ott van Lali. Na, kérem szépen. Amíg megkeresem Lalit, addig maga tartsa szemben az osztály. Nyugodjon meg, tanár úr. Lali, Lali, jó reggel, jó reggel! Színórán kéne lennünk. Talán elnéztem az időt. Elnézte. Eltévedtem. Na, azt meg, hogyan csináltam? Úgy volt talán, hogy az új csengő alatt álltam, amikor megszólal, új csengő megszólal, azóta semmit se hallottam, teljesen elvett a látása. Na és a hallása? Hallás? Nincs oda? A hallás! Próbálj kapcsolni! Mindenki a helyére. Kérem szépen. Kezdjük az órát. Az óra témája Liszt Ferenc és Eliba! Maga mit keresett? Jöttem megbicskölni a zongorát. A zongorát. És nem zavarja, hogy óra van? Ki van téve nagybetűkkel, hogy óra van? Hát hova akasszam már a gyakamba, hogy óra van? Engem kérem szépen a főigazgató nagyságos asszony küldött, mert hangoló már évek óta nem járt erre, hogy megbuherálja. Papírom is van róla. Miről van magának papírja? A 19 vonalas hisz húrjából is le kell vágni 2 centit a tisztább intonáció véget. Jó, Felibából menjen, buherálja meg, csak halkan, hogy ne zavarja az órát. Na kérem szépen, tehát, amint mondtam, Liszt Ferenc a téma, először is el kell, hogy mondjam, a múlt órán Valeriának, fejezze be. A múlt óráni dolgozatokkal kapcsolatban teljesen el vagyok keseredve, kérem szépen, teljesen. Hogy akarnak maguk így menni az országos 238. akkreditált Liszt Ferenc zene irodalom versenyben? Sehogy Elég legyen. Kérem szépen, majd én döntöm el. Valeriának. Igen, tanár. Legyen kedves kiosztani a dolgozatokat. Szaporán, szürgén, még sok a dolgunk. Tanár úr, hát az én dolgozatomra még jegy sincs írva. Persze, mert magának olyan gyenge lett a dolgozata, hogy
még az egyes kis sok hallottam ráírni. Hát a kréta átlagom, tanár úr 1,5. Így járt, vagy máskor hamarabb gondolkozik, kréta átlag. Még itt nem, na kérem szépen. Ahogy láthatják, siralmas az eredmény, siralmas. Épp ezért minden nap reggel 6-tól 8, valamint az ebédszünetben, és még este 7-től 8-ig ráadásul az évvégén is különbözően ótzír órákat fogunk tartani. Urán! Otthon jelentkezik. Figyeljünk rá. Mondja otthon. Tanár úr, nekem országos akreditálás zongoraversenyre kell gyakorolni. Zongoraverseny. Tanár úr, nekem tökéletes az időpont. Köszönöm. Tanár, nekem 2 színházjegyem van a Rómeó és Júliára. Rómeó és Júlia. Én tartsatta koncertre meg a hétvégén. Nekem bába fellépésem van a tévében. Nekem felzárkóztató matek órámban mind a hétvégén. Nekem nem jó. Még disznót vágunk szombaton. Már is kezdjük az órát, ellenőrizzük a kérdéseket. Na, első kérdés. Figyú, azon a helyen föl. Olvassa jó, hangosan, értelmesen az első kérdés. Hogyan befolyásolná ma Liszt Ferenc fizetését a pedagógus életpályamodell? Tanár úr, én tudom, én szeretném. Legyen kedves, ismertesse a szabályokat, törvényeket. Halljuk. Liszt Ferencnek minimum 3 éven át kellett tanítania ahhoz, hogy pedagógus egy fokozatba kerülhessen. Ebben az esetben a garantált 219.240 forint, ehhez hozzájön egy doktorkészítés 77.300 forint. Azonban ha azt az esetet veszünk, hogy Liszt Ferenc egyetemi végzettséggel rendelkezett, ebben az esetben a gyakornoki garantált fokozata 243.600 forint, ehhez hozzájön egy 52.800 forintos bérkiegészítés, és ehhez még jön egy... Jól mondom, hogy igazgató asszony, helyes osztályítás? Köszönöm szépen. Akkor folytatnám is. Az ágazati pótlékot, hogyha hozzáadjuk, akkor már is eléri a 391.248 forintot a főiskolai végzettség esetében, valamint a 390.243 forintot az egyetemi végzettség esetében. Na már most a 2024-es bérrendezés értelmében ezt az összeget meg kell majd szorozni. Szerintem ez baromira nem jó ez a számítás, mert ha Liszt 2,5 évet tanított Pesten, akkor a szorzó 0,512 000, ehhez jön az 5,93%-os béremelés, ezt meg kell szorozni 10-vel, ebből viszont lejön az adóalap, aminek 36,52 a szorzója. Ezt te honnan tudod? Vicces, anyám könyvelő. A pedagógusok másodállásának könyveléséből él. Tanár, Mondja Valerián. szerintem ez egyik sem jó számítás, mert hát a jó tanárok nem, mint amilyen Liszt Ferenc is volt, vagy pláne mint a tanár úr. 300%-os fizetésemelés járna, mert mindig a szerelem, akarom mondani, a szeretet és a szív győzedelmeskedik, és mint ahogy a tanár úrnak, hát Liszt Ferencnek is hatalmas szívem. Önök csodás emberek, csodás férfiak, tőlük is maguknak örökkönek csak szívet. Szeretlek felé! Nyugodtan vagyok! Magra, térjek vissza! Elég! Mindenki, külön megyünk! A lufi kérem szépen nem erre való. Lila, Lali, Lali, jöjjön ide! Jövök, tanár úr. Már is tudom,
Vesz egy lufit. Jövök. Úgy. A rakéta gyakorlat következik. Rakéta gyakorlat. Űrhajó, tanár úr, űrhajó. Űrhajó, mindegy. Rakéta, űrhajó, jöhet. Igen. Skacok, feldobjuk. Lekísérjük a föld. Lassan, ne zuhanjon. Lassan. Jó, elég. Jön a finom motorika gyakorlat. Harmadik ujjunkkal. Finoman. Pattogtatjuk a lufit felfelé. Érezzük, ahogy átjár a hormonja. A nyugalom, a finom motorika. Érezzük, ahogy a finom motorika is átjár, kérem szépen. Na, kérem, jó, mindenki a helyére. Haladjunk meg még nagyon sok a dolgunk. Azt mondja, hogy következő kérdés. Mari, olvassa fel a következő kérdést. Elkezdtem már? Igen. Milyen zenei részleteket szólaltat meg a YouTube felvételen a világhírű Liszt Interpredátor igen, Lisztovics Grigorjevics. Na üljön le, Mari, egyes, mehet a disznótorra. Kérem szépen, Lisztovics Grigorjevics, akarom mondani, Otto, nem diskuráló, legyen kedves oda menni az zongorához, és néhány Liszt művet mutasson be nekünk. Mi figyelünk, koncentrálunk, megpróbáljuk felismerni. Bravo! Meg se kérdezem, hogy a magyar tanára kicsoda. Na, akkor legyen kedves. Főműveket, Lali. Lali. Én találom, én. Jó. Miért?
gondoltam, hogy... Na, ő maga ne gondolkozzon, abból még semmiről nem született. Na, haladjunk, mondja. Mit mondjak, bocsánat? Főműveket, liszt. Főműveket. Na, haladjunk. Főműveket, súlyoljatok. Kalandos évek, hagyjuk, lespreludes, kiséi pillangó, asszony. Kiséi pillangó asszony. Na, üljön le maga, kiséi pillangó asszony! Üljön le! Ekkora baromságokat már rég hallottam! Mi az, hogy nem igazság, tanár úr? Pikkel rám, és mindig kikúnyol engem. Nekem diszkalkulia, diszlexia, diszgáfia, diszkográfia, diszonancia, diszkantusz, mindenféle papíron van, hogy nem lehet feleltetni csak úgy, mint ezeket itt. Jó van, Alikám, nyugodj meg! Húzd le ezt a felest, az minden jó lesz. Olyan pálinkát hoztam, hogy ettől fogsz aztán csillagokat látni, nem pedig a csengőtől. Na kérem szépen, lépjünk ezen túl. Regina végre egy értelmes lény. Regina, legyen kedves a lányokból, következik Kérdés, mi volt Liszt kedvenc étele? Így van. Otto, van valami ötlete? Na, Heidi, mikor gyerekkorában, hagyanában, szerintem szerette a Mozart függelt, de szerintem neki is olyan kifinomult ízlése lehetett, mint mondjuk nekem. És gondolom, hogy szerette excusez-moi, a croissant, pancia kéne, Dubári szeret. Otto! Nem alháskodjál már! Miért? Magyar ember, disznótoros, toros káposzta. Jó házi, falusi, kovászos cibó, na most én készültem tanár, mert is tudom készíteni helyben. no, majd. Másik minden lesz, hogy gyere Hoztam kötényt is. Ó, Mariskám, Kész? Hát és mi kell egy jó kenyérhez? Kell 1 kilogramm finom liszt. Liszt! Így van. Fogom a finom lisztet és belerakom a Atya ég! tekenőbe. Fehér liszt, hát mindenki tudja, hogy az egészségtelen, csak is teljes kiőrlésű biolisztet lehet beletenni a kacítóba. Úgyhogy ez van helyes liszel, jó, tegyük a biolisztet. Nekem teljesen mindegy, ebből is meg tudom csinálni. Na most benne van a liszt. Fogok egy kis sót, illesztőt, egy kis vizet, dobunk bele, és szürke szamár, vizet hoz már, tekenőbe tölti, tehén dagasz, kemencébe Elég a hülyeségből, kérem szépen. volna a lényeg, talál úr. Kérem szépen, nem a tanyasi helyen újabb hangulatot kell most prezentálni, hanem Liszt gasztronómiai szokásait. Na kérem szépen, menjen ki, mosogasson el, jöjjön vissza, aztán kapcsolódjon be az óra menetébe. Már is folytat, mindjárt kicsöngettek. Na, haladjunk, nézzük a következő kérdést. Aha, Lali, legyen kedves, olvassa fel a következő kérdést. Hogyan nyilvánul meg a verbungos elem verbungos elem. Most mi vajotok? Verbungos elem liszt zenéjében. Tanár úr, én azt gondolom, hogy ha nagyon gondosan keressük, akkor még az érzelmes Petrárka szonettekben, sőt, a szerelmi álmokban is felfedezhetjük a verbungos elemet. Na, ekkora ökörséget rég hallottam Valeriának. Kérem szépen, Pityu, legyen kedves bemutatni a verbungos elemeit.
megmutatom, mi az igazi magyar virtus. Húzza, cigány! Húzzad azt a szállát! Laura, következő kérdést szép értelmesen olvassa fel. Mondjad, anya. Nincs közös gyerek. Ja, tudtam majd. Melyek voltak Liszt Ferenc életének főbb állomásai? Hát a nagy állomás... Weimar, ott rengeteg a nevezetesség és rengeteg tudás lehet összeszedni. Nem táplálkozott Liszt Ferenc zenéje? A